amikor úgy éreztem, hogy elég pénzt gyűjtöttem össze, hogy egy lovat tudjak venni, akkor elmentem a Kaposvári Lovasakadémiára, és megkerestem az igazgatót. És mikor elmondtam neki, hogy mennyi pénzem áll lóvásárlás rendelkezésre, akkor fölröhögött. Hülyének nézett. Az is voltam egyébként. És azt mondta, szerintem megsajnált. Tehát látott egy hülye gyereket maga előtt, nem emlékszem rá, hogy mennyi pénzem volt, de megsajnált, és azt mondta, hogy na ide figyelj, Vágóhídra viszünk holnap angol telivéreket. Most, hogyha meg akarsz venni egyet, vágóárba, súlyba meg tudod venni. És én kimentem, megnéztem ezeket a szerencsétlen leselejtezett lovakat, és megesett a szívem egy olyanon, ami mind a 4 lábára sánta volt, a nyakába ki volt harapva egy darab, egy kanca, és én ezt a teljesen alkalmatlan lovat elvittem haza. Na most akinek kételjei voltak azzal szemben, hogy a Kassai egy őrült, az minden kételyt eloszlatott, amikor megjelent ezzel a 4 lábára sánta lóval. Nekem a reményeim szertefoszlottak, hogy én erről lovasiázni fogok, de nem tudtam otthagyni ezt a szerencsétlen. Elvittem haza, a hátára nem lehetett fölülni, hanem elkezdtem sétálni vele. Vezettem mindegy kutyát, hogy jobb volt az állapota, és ahogy a lovat vezetgettem, jártuk a zselicet, túrákat tettünk, ennek az állatnak egyre javult az egészségi állapota, és képzeljék el, hogy fél év után föl tudtam ülni a hátára, és egy nagyon komoly szövetség, barátság alakult ki, és ezzel a lóval kezdtem el a pályafutásomat. Ez egy nagyon jó dolog volt, tudják, azért, mert nem egy fizikai kapcsolattal kezdtem, hanem egy lelki kapcsolattal kezdtem a lónál, és aztán a további lovaimnál is igyekeztem ezt megtartani, és inkább a lovaimra partnerként tekintek, mint eszközként. Ez meghatározta aztán az életemet.